Petőfi Sándor, anyám tyúkja. Elnia kő, tyúk anyukám, szobában lakik itt benn. Lám csak jó az Isten, jó tát, hogy fölvittek el dolgát. Így szolgált föl és alá, még a ládára is felszáll. Eszébe jut kotkodásod, s nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mind a galambot etetik. Válogat a kender magban, a kis király sem él jobban. Ezért aztán tyúk anyu, hát jól megbecsüljek el magát, iparkodjék, ne legyen ám tojás szűkében az anyám. Morzsa kutyánk, hegyes fület, hadd beszélek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jó légy morzsa, kedvet ne kapj a tyúkusra. Élj a tyúkkal barátságban, anyám egyetlen jószága. Romhány József egy szó végrendelete. Egy szó beragadt a hokezli lapjába. Rájött a szakásnő százszor is napjában, s jött a baj csőstől, még a tetejébe az asztalos szöget ütött a fejébe. Néha már percegi sem tudott, végül hát megírta egy testamentumot. A nagy hármas szekrényt, mely korom színében, özvegyemre hagyom, járjon feketében. S ha a gyászét letelt, férjhez megy ismét, ne maradjon jussa tőlem, csak a kis szék. Fiam, ki kalandos, regényes, mint atya, a nagy mahagóni könyves szekrény bújhatja. Kerülje a drámát, bölcseleti művet, mert a nehéz könyvek szétművik a nyüvet. Lányom, ki szégyennel tetézett, s lezabipetézett, kint éljen eszten, szemétládában, kegyelem deszkán. S végül az anyósom, megérdemli nagyon, rá a vadonatúj szép csőbútort hagyom. Varró Dániel, szösznéne, fönt a maszat hegy legtetején, ahol élik a bajuszok közméte, és ahol sose voltunk még te meg én, ott ül a teraszán, szösznéne. Ott ül a teraszán, vénkor a tavaszán, néha kiújul a közfénye. Ott ül dudorászva egy orti hokedlin, szimatol körülötte az összvére. Hogy sohasem tetszik berekedni a nagy dudolásban, szösznéne? Hogy a közvény, hogy az összvér nem szegi kedvét, szösznéne? Hát, tudjátok, ez úgy van, gyerekek. Nálam csupasz ez az asztal, a kerevet, csupasz ez a tévé, csupasz ez a telefon, szösz van a padlón, csempén, plafonon, szösz van a hokedlin, szösz van a nokedlin, szösz van a hajamon, a fülemen, a szöszömön. Összvér közvény, semmi se búsik, nem szegi semmi se kedvem, köszönöm. Futnak a takarítók a teraszhoz, sipítoznak már is. Szösznéne, csupasz össz a függöny, csupasz össz az abrosz, nem lesz ennek rossz vége? Csupasz össz a nyugdíj, csupasz össz a tajszám, szösz van a porcica kunkori bajszám. Szösztelenítsünk, portalanítsunk, föltakarítsunk, szösznéne? Fönt a maszat hegy legtetején, ahol érik a bajuszos pöszmétek, és ahol sose voltunk még te meg én, dudorázik a teraszon, szösznéne. Szösztelenítés, portalanítás, feltakarítás, köszönjük. Negyedik osztályból pedig úgy döntöttünk, hogy a Balla Vivien és az Apró Barnabás jutnak tovább. Nagyon jó a versválasztás, nagyon jó volt az előadásmód, tehát ezek már tényleg ilyen kis profi versmondók voltak, érzékeltették abszolút a versnek, a minden kis mondani valójában, hogy jó volt, tehát így döntöttünk. Köszönjük szépen!